Sziasztok, Sas Dani vagyok, az Együtt Egy Asztalnál videobloggere. Szerintem a nyár nem telhet el egy nagyon finom, friss, kapros tökfőzelék nélkül. Megmutatom, hogy melyik az a recept, ami nekem a kedvencem, és mutatok hozzá egy nagyon izgalmas feltételt is. Nézzétek! Tökfőzeléket is számos módszerrel le lehet készíteni. Én szerintem egy nagyon egyszerű és nagyon gyorsan elkészíthető módszert tudok. Kisebb fej vörös hagymával indítunk. Kevés olajon elkezdjük dinsztelni magát a vörös hagymát, és ehhez én már hozzáteszek egy kevés kaprot is, nem az egészet, nagyjából annak a kapor mennyiségnek a kétharmadát, ami a teljes főzelékbe belekerül majd, ez is nyilván ízlés kérdése, hogy ki mennyi kaporral szereti. És akkor ezzel elkezdem dinsztelni, az nagyon fontos, hogy ne kapja le, tényleg csak éppen, hogy kezdjen el üvegesedni a hagyma, akkor nem fog leégni a kapor sem. Ha elkezdett üvegesedni a hagyma, akkor én már itt rakok bele egy nagyon kevés ecetet, ekkor teszek már bele sót is, és egy nagyon kevés cukrot. Hozzá kerülhet a gyalult tök. Ezt egy kicsit még együtt pirítom most a hagymával, és én már ekkor teszek bele egy kevés vizet, és felöntöm kb. 2 deci hideg tejjel. Amíg a tökfőzelék készül, addig a feltételt készítem elő, ezt én lila hagymából fogom előállítani. Törekedjünk arra, hogy ilyen szép, nagy karikákat tudjunk felvágni. Ha megvannak ezek a karikák, akkor szedjük is így szét. Ezek a hagymakarikák annyiban lesznek most különlegesebbek, mint egy klasszik rántott hagymakarika, hogy ilyen sajtot fogok még a rétegek közé tenni. Nagyon vékony szeleteket vágok. Az ilyen vékony sajt csíkokat pedig két réteg közé fogom betölteni. Közben felraktam melegedni egy serpenyőt, amiben olajat öntök. És amíg ez melegedik, addig bepanírozom a hagymakarikákat. Ez a panírozás egy klasszikus panírozás lesz, ami nem zsemlemorzsát, hanem pankó morzsát használok. A pankó morzsáról azt kell tudni, hogy jóval nagyobb szemű, és a kenyér héja nincs benne, csak a belső kiszárított fehér rész kerül ilyenkor bele. Figyeljünk rá, mert elég hamar megéghet. Ha már szépen megbarnult ez a pankó morzsa a hagymakarik a külső részén, akkor biztos, hogy elkészült és már megolvadt a sajt is a közepén. Tök főzelék attól válik igazán főzelékké, hogy kap egy habarást, amitől az egész ilyen krémes állagú lesz majd. Teszek bele 3 evőkanálnyi tejfölt. Kerül bele kb. 1 deciliternyi tej. És 2 csapott evőkanálnyi liszt. Ezt most jó alaposan kikeverem. Ha már csomómentes, akkor majd egyszerűen fakanállal tudjuk folytatni a megkezdett műveletet. Ha már elkezdett ez is így besűrűsödni,
akkor le is zárhatjuk alatta a tüzet. Ha már a tökfőzelék szépen besűrűsödött, akkor ráteszem a maradék kaprot, és gyakorlatilag ezzel be is fejezhetjük. Íme egy friss, könnyű, nyári, kapros tökfőzelék, hozzá pedig sajttal töltött rántott hagymakarikák. Ilyen egy férfi a konyhában.